egyedül. Nem lesz soha párom. Míg én alszom, örködik könnyezve. És ha ébren vagyok, gacagó a kedve. Akkor nagyokat ütnek rajtunk. Aki szerette engem. Aki meghal értem. Aki még akkor is szeret. Örök visszatértem. És nem fog borulni le rá. Mikor nagyokat ütnek rajtunk. Milyen jó lenne nem ütni vissza. Se kézzel, se szóval. Világítni a napvilággal. Elaltatni az éjszakával, de sosem ütni vissza. Lelkeim már karolnom kéne. És élvén is vagyok most a béke. Kristály patak vízfolytogál gyémántos medrű erejében. Szerint fényesség az ingem is. Béke. Béke mindenütt pedig csak én jelek van. Felemelnek a napsugarak. Isten megcsókolja minden arcomat. És nagy, rakott szekerek indulnak meg belőle. A pusztaság felé. Tele vágyakkal zokog a lelkem. Szerető szívre sohasem lehetem. Zokog a lelkem. Keresek valakit, s nem tudom ki az. A percek robognak, tűnik a tavas, nem tudom ki az. Könnyim csorognak, csüggedő szívvel loholok egyre. Keresek valakit a végtelenbe, loholok egyre. Könnyim csorognak, majd kiapadnak. Vágyak magukkal messzebb ragadnak, majd kiapadnak. Dolgaim elől rejtegetlek. Istenem, én nagyon szeretlek. Ha rikkancs volna mesterséget, segítnék kiabálni néked. Hogyha meg szántóvető lennél, segítnék akkor is mindennél. A lovaidat is szeretném, és szépen, okosan vezetném. Vagy inkább ekeszharvat fogva, szántanék én is a nyomodba. A szikre figyelnék, hogy ottan a vasat még mélyebben nyomja. A
csűsz volna, hogy úta sarjat, én zavarnám a fele varjat. S bármi efféle volna munkád velem, az soha meg nem unnád. A nevednél én is örülnék. Vacsora után melléd ülnék, pipádat egy kicsit elkérném, és én hosszan mindent elbeszélnék. Gyere, Úristen! Nézd meg! Itt vagyok. Tudom. Előtted el nem sárkodok. Azt, amit adtál, megvan éppen, vedd el! És csak hidegettem magam a neveddel. Te oly erős vagy. Gondolsz egyet, s van. De nékem kínos a bizonytalan. Vagy nem is adta. Én véltem bolondul, hagy számon én lett szőlőm is csacsort. Ne haragudj, hát Isten. Nem hiszem. De nyakamba 100 kétséget viszek. Szeress nagyon. Hogyan tudod te jól azt, mint nap a havat, amit magába old? Hogy üs nagyon hát, csak törődj velem. És én nem kérdem, hogy nincsek egy elem. Odaadom a vérem is, ha kéred. Mi furcsa az, hogy néked nincs is véred. Te jól tudsz engem, sorsom is jutott. De vedd el tőlem a talentumot. Vagy miért faragtál én belőlem embert, kit bölcsességet gyávasággal megvert? Tudom. Előtted el nem sápadok. Gyere, Úristen! Nézd meg! Itt vagyok. Az ember végül homokos, szomorú vizesség felé. Szétnéz merengbe, s okos fejével biccent. Nem remél. Én is így próbálok csalás nélkül szétnézni, könnyebb ide. Ezüstös fejszesuhanás játszik a nyár felevelén. Semmi agár ő szívem. Kis teste hangtalan. Köljegyülnek szelíden, s nézik, nézik a csillagot. Derekamban 17 éves izmok ringatoznak, és szemem meg nem csorbul a horizontnak az élén. Én vállamra veszem a tavaszt, s a szívemnek hozom meg. Bírom vonszolni időtlenségem igáját, és térdeim nehezebb súlyú sóhaj alatt is meg nem ragyadoznak. Én magamban rejtem a tűzokádat, de ajkaim keserű rémeknek a bánatát pacsolják. Talpam alatt gúlák világa porlatozik szét, és a végtelen nap ide szédült lelke égbe billenő fejem koszorúzza. Összeszorított öklömből a sebek lecsöpött, én még tudok is alázattal borulni. Anyám begyepesedett koporsójára. Tincába mártam tollamat és tiszta kék égbe magamat.
félre rángatom a harangkötelet, falba vertesem szegény fejemet. Ki látja meg, hogy már látszanak kilógó nyelvünkön az ígért utakon, nincsen hiába semmi, és ha minden nem sikla ki fölképett ereinken, hogy kristály szeret lenni a patkány is, s a darabkát utálja már a darabkát is, hogy magadat tisztán találod meg másban, és nyugalomban a szükséges rohanásban, hogy lehetünktől kinyúlnak a házak, és elkezdődő viszont már locsolgatnának, hogy hidak robbannak a szegény emberekben. Barátaim, 7 napja nem ettem. Tele vágyakkal zokog a lelkem. Szerető szívre soha se láttam. Zokog a lelkem. Keresek valakit, s nem tudom ki az. A percek robognak, tűnik a tavasz. És nem tudom ki az. Csüggedő szívvel lohodok egyre. Keresek valakit a végtelenbe. Egyre. Könnyű csorognak, majd kiapadnak. Vágyak magukkal messzebb ragadnak, majd kiapadnak. Búsan magamnak akkor megállok. Szemem csukódik. Semmit sem látok. Megállok. Lelkem elröppen a végtelenbe. Tovább nem vágyom arra az egyre. A végtelenbe. Megszeretlek. Kopogtatás nélkül bejöhetsz hozzám, de gondold jól meg. Szalmazsákomra fektetlek. Porral sóhajt az izegő szalma. A kancsóba friss vizet hozok be néked, mielőtt elmélyt cipődet letörlöm. Itt nem zavar bennünket senki. Görnyedbén ruhánkat nyugodtan foltozhatod. Nagy csönd, a csönd. Néked is szólok. Ha fáradt vagy, egyetlen székemre leültetlek. Melegben levethetsz nyakkendőt, gallért. Ha éhes vagy, tiszta papírt adok neked tányérul. Ha akad más is. Ha nem, hagyd nekem is, mert én is örökké éhes vagyok. Ha megszeretlek, kopogtatás nélkül bejöhetsz hozzám. De gondold jól meg, bántana, ha azután sokáig elkerülne. Egyedül fogok én állni a világon. Egyedül. Egyedül. Nem lesz soha három. Nem lesz soha három. Aki vigasztaljon. Aki szenvedésben csókot csókra adjon. Csókot csókra adjon, s aki hű, nem álmok, s aki büszke arra, hogy mellette állok, aki még én alszom, örködik könnyezve,
S ha ébren vagyok, kacagós a kedve. Aki szeret engem, s meghal értem, s még akkor is szeret, örök visszatértem. S nem fog borulni le rám senki se sírva, ha majd távozom az örök néma sírva. Ja, köszönjük szépen.